Bármennyire is játszott zseniálisan, az előbb egy pillanatra látott Hegedűs Gergely gyakorlatilag élete meccsét produkálva. Egész egyszerűen most túl kell dobniuk a Kaposvárt, nincs mese. Úgy tűnik, hogy ez a fajta taktika, még csak két-két ponttal is, de rövidebbnek bizonyítették. Mi a helyzet azzal, hogy ugye sokkal többet rotál Ivkovic, mint amennyit Fekete Ádám, mint hogyha picivel több lenne az aktív szereplő a Kecskemét csapatában, mint a Kaposvárnál. Ez lehet faktor? Talán a fáradtság belejátszott a mérkőzésbe, de hát két különböző stílus. Ugye Ivkovicsot megszokhattuk, hogy gyakorlatilag akár, hanem egy séma szerint fölépítve forgatja az emberét, hogy mindenki tízküzelbe legyen. Fekete Ádám pedig úgy van vele, hogy van egy adott mag, aki ezt tüzön-vizen keresztül, vagy tüzön-vizen át ragaszkodik, és csak a legritkább esetben bolygatja meg a csapatot. Na hát a rend kedvéért teltház előtt, vagy közel teltház előtt fehérmezben látjuk a kaposvári KK együttesét, lila szerelésében pedig a Kártya Duna Aszfalt csapatát. Az első támadás vezetése vendégeket illeti meg. Mészáros. Hegedűsre jön ki, egy viszonylag üres helyzet, neki azért handline védekezését ismerve lesznek helyzetei. Igen, de Hegedűsnek nem ez a feladat, hogy ezeket eldobálja, Mészárosnak viszont igen. Rövidre méri az első, Davis-ia lepattanó, azért a Davis-ia, aki ugye egy előzsákolásra eldöntötte a második összecsapást. 1,7 másodperccel a találkozó vége előtt még egál volt a meccs, itt pedig egy szép mögéfutás, handline jó passza és Hinen duplája. Henley nem csak kiváló lepattanózó, és ugye utószalagon gyártja a pontokat, nagyon jól lát is. A kaposváriak kapitány és hajlandó is passzolni. Ennek láttuk most egy ekletáns példáját. Az első személyi hiba ezen a mai mérkőzésen Bennett Davis-é. Azért is lenne fontos a labdát most pumpáló Mészáros agresszivitás, hogy ne tudjon Pulyko védekezésben pihenni. Rontott távoli kísérlet, Pulyko hozzávágja a labdát Handlinehez. Nagyon szűk volt ez a passzhoz. Ritma, az lejön, és csak piszkálni tudja ezt a labdát Karahodzsics. Szépen csinálta ezt Ritma Krisztián, miközben Ivkovics faltot reklamál. Kontrában az első szándékú indítást hagyta elmenni, Wittmann is utána ebből az altatásból rákanyarodott. Szerintem azt reklamálja, hogy ráütött a Karahodzsics az egyik Kaposvár játékos kezére ezt a labdát. Nem meg. Vissza Hinenthez. A 2-2 azonnal a leválás, gyönyörű besegítés Mészárostól. Meg is lepte Handlent, hogy azonnal volt ott valaki. Simovic kontrából nem tudja megverni Handline, fölnéz az órára, hogy mennyi idő van még a támadóidőt jelző órán. Nagyon türelmes volt Gyerasimovics, és szemfüles Hegedűs. Lecsorgó labdát ugyanis Hegedűs Gergely szedte le, és tette azonnal vissza a gyűrűbe. Karahodzsics kapott közben egy baráti torkost, végtelenül ott a sűrűjében. Ez nem kap levegőt szegény. Pulyko pedig elrontja az első dobását, ott van Handlein. Gyerasimovics nem szabad fölugrálni, egy fejjel magasabb, mint Pulyko, ez egy jó védekedés volt, de azáltal, hogy kimozdultotta a súlypontját, ez már egy Pulyko szinten és egy ilyen palánkkal könnyű dobásnak minősítető kísérlet volt. És a Handlein duplájához az is kellett, hogy ugye még ott a légzését próbálja rendezni valahogyan. Kemal Karahodzsics. Stefanovic jött be a pályára, aki igazi nemes értelemben vízfordó. Elvégzi a piszkos munkát, csak a tupin dobja el, védekezik. Gyerasimovics. Dobnia kell lassan, Novi is. Az úgy nem jó. Már lejárt a támadóidő, amikor valahogy föl tudta feckölni a gyűrűbe ezt a labdát Stefanovic. Davis nagyszerűen védekezett, bocsánat, Hinen nagyszerűen védekezett. Ugye Bence Zoltán hiányában 5 falt, 5 lepattanó és fizikai jelenlét hiányzik, de hát ugye Jovanovic pedig a szellemi vezér Wittmannal karöltve. Látszik azért, főleg támadásban, hogy őt nem lehet pótolni.
Stefanovicé a fal Davison. Férfias küzdelem volt ez nagyon sokáig. Akármikor lehetett volna fújni. Két büntető következik, 4-2-es Kaposvári előnél. Most magyarázza a játékvezető Stefanovicsnak, hogy mi volt a hiba. Egy picit a jobb keze dolgozott furán Stefanovicsnak. Azt leszámítva szerintem korrekt is védekezés volt. Davistől pedig jó a büntető. Davis a mintaprofi megtestesítője. Abszolút csak a játéknak, mert a kosárlabdának él. És a kiváló teljesítmény nyújt itt a rájátszásban. Pedig Chisholm elvesztése után azért sokan eltemették ezt a Kaposvár, de nagyon jó érzékkel választotta ki őt Monon Tibor és Fekete Ádám. Pongo. Nem jó Pongo Martin távoli kísérlete. Egyelőre kintről semmi nem esik be a lilamezeseknek. Majd jött szépen gyönge oldalról segíteni Hegedűsnek. Várta Hendlen ezt a löppaszpont, jó szögben ülünk. Wittmann is tudta, hogy jöhet ez a labda. Inkább a mozdulatot fújták szerintem, mint magát a kontaktus. Karahodzic érkezik vissza a pályára, és jön Pongo Máté is. Nem fodor a pályán a hazaiaknál. Hinent. Sűrű volt ott. Ettől függetlenül Hendler nagyon előzékeny. És Fodor egy szép triplával mutatkozik be. Gondolkodás nélkül emeli ezt. Ugye beszéltük már Fodor Marcival kapcsolatban, hogy ő azért szépen átállt erre a kettes posztra. És neki is nagyon jót tett egyébként a váltása. Szolnoki sikerévek után itt abszolút bizalmat élvez Fekete Ádám rendszerével, és nagyon jól kiegészítik egymást itt Hinental és Drahosba. Drahossal három nagyon rutinos 1-es, 2-es. A falt Pulykónál talán elérte Pongo Martin kezét. Nem reklamál, úgyhogy valószínűleg igaza van. Hegedűs játékvezetőnek ez elég nagy tőreség volt. Igen. Semmi szükség nem volt erre a faltra. Mezőnyből nem igazán tudott helyzetet kialakítani magának eddig a Kecskemét, mehetnek a vonalra, csak Pongo Martin ezt mellé lövi. Másodjára javít, itt pedig a Kecskemét itt szurkolók. 6 pont a kedvencek hátránya. Pulyko, az nehéz dobás. Nem neki. Neki nincs nehéz dobás, való igaz. Ott volt Gerasimovics, amennyire csak lehetett. Ezzel tényleg nincs mit kezdeni. Igen, ez az, amire azt mondja, az ember bedobja övé. Az is szép játék. És Karahodzic ezt gyönyörűen csinálta, szépen kitartotta a balos evezőt. Várta a kontaktust, és közben figyelt arra is, hogy az ittszer az még a helyére kerüljön. A Davis második faltja lesz. Jönnie kell a horvátnak, vagy Kovácsnak. Kovács mozgékonyabb, atletikusabb, horvát a test. Kovács soma a megoldás Davis pótlására. És jó a büntető Kemal Karahodzic-tól. Fodor. Kőkemény csata az a Pulyko Gerasimovics párharc. Pulyko. Ezzel nem lehet mit csinálni. Gerasimovics nézett is ki Ivkovicsa, hogy most mit csinálják ezzel sztorián. Egy picit lépett el a támadótól Gerasimovics, ezzel nem lehet mit kezdeni. Egy megoldás lehet erre, hogy ezeket a 2-2-ket lecsapdázod, és azt írod el vele, hogy Pulyko valószínűleg passzol, tehát ne legyen a labda, amikor a döntést kell meghozni, mert tényleg
elképesztő, mint művel. Gyönyörű labda Pongótól. Halt. Gyanús volt, hogy ott valakinek el kellett érnie Karahodzsics kezét. Igen, szerintem a labdát hitte. Nem is ráfújták a faltot. Igen. Hátulról Handline-t találták meg, innentő labda volt. Karahodzsics dobhat két büntetőt. Ez is csont nélkül a helyén. Bajkezű, ugyanúgy, mint a másik oldalon Davis. Annyi pontja van a Kaposvárnak ellen pillanatban, mint a Kecskemétnek. Jó vendégkezdés, az elmarad. Köszönhetően annak, hogy nem igazán dobnak jól, és kapnak ehhez hasonló, nem túl nehéz kosarakat. Hát azt kell, hogy mondja, hogy se a benti védekezés, se a labdavezetés elleni védekezés, se a triplák védése egyelőre nem működik. Így azért nehéz lesz szépíteni. Rendben, második faltja. Na most lesz egy érdekes szituáció, Davis ugye pihen, kérdés, hogy a vezér vállalja-e. Valószínűleg ezt most szempontatussal lematekolják a mesterével, hogy jöjjön-e Horváth, vagy pedig húzza ki valahogy két faltra. Pont rossz helyen volt Handlen keze, fújható falt volt szerintem, főleg úgy, hogy elhagyta a labdát Karahodzsics. Martin kap egy kis pihenőt. Eddig se volt más az alapképlet, mint Kemal Karahodzsicsot megtalálni ott belül a 2-2-ből. Hát most aztán folyamatosan őt kell, hogy keressék. De csak az után, hogy majd visszajön a pihenőjéről. Stefanovic váltja a büntetőit helyére küldött Karahodzsicsot. Fodor. Jó a segítés, hegedűsi a falt. És ahogy Kovács Somától megszokatjuk, ő a motor ott a kispadról beszállva. Megint lehetetlen támadó lepattanó tudott összebrusztolni. Neketten fogták a dobójátékos, nem maradt ember Kovácsra. Ez egy hátrányban lévő csapatnál nagyon komoly fegyver lehetne. Mészáros elcsúszik, Pulykó pedig nem tud büntetni. És ki a lepattanó. Én ebből nem sok mindent láttam. Játék az idők azt mondja, hogy Pulykóról ment ki. Itt van, piszkált oda szépen. Szóval azt akartam mondani, hogy a védőlepattanók megszerzése az égetően fontos lenne. Most a Kecskemétnek ez se sok komult. Több pecit élet volt. Nem lehet belekötni. Mondó Máté. Itt van. Azt ott neki el kell vállalni a két faltos Handlein-nél. Nem fog beleférni, szép sarkadás Wittmann-tól. Az meló volt. Még hogy nem fog beleférni? Az bravúros volt Wittmann-tól, hogy nem csoszott el. Számolta magában vissza a hátralévő másodpercig, de gyönyörű volt. És aztán 5 pontra a Kecskemét. Innen Fodor találja meg, jónak tűnik. Királyra jó is volt, hosszra nem. Pongó Mártéja lepattanol, és ezzel lehet robogni. Kovács Soma faltja, két büntető következik, mert hogy már bőven megvan az 5 csapat faltja a hazaiaknak. Ékes példája, hogy miért fontos, pláne, hogy egy ilyen gyors szerkezete vagy a pályán, hogy szerez védő lepattanót. Azért Handlein-nek majd 40 percet kell játszani, és az igaz az összes húzó emberre, úgyhogy minden egyes ilyen visszasprinterős gondolkodó szituáció nyűg. Ilyen helyett Drahos Gábor a pályán. Az első büntető a Momátétól. És becsapog a második is. Picit bánhatja a Kaposvár, hogy az extra mérkőzés elejé dobóforma az 3 pontos előnyt jelent 3 perccel a negyed vége előtt. Pulykó. Mészáros faltja.
Okos volt Vujko, látta, hogy Mészáros keze elő van, és egyből húzta oda a sajátját, meg legyen a csattanás, meg legyen a kontaktus. Itt. Beakasztott. Klasszikus délszláv iskola. Mészárosra emberi rakad egyébként, atletikusabb, mint Vujko, csak hát nyilván rutintalanabb is. Nagyon közel volt, Kovácsnak el kell vállalni, majd Drahos. Kovács okos volt. Dobd be, öcsém, te. Egy triplával egyenlíthet a Kecskemét. Neked is. Ott a három pontos kísérlet, és ott a sikeres. Tripla, 16 pontnál utoléri ellenfelét. Neked is nem csak fizikálisan brutális, hanem pamut csuklója van. Úgyhogy túl segítgetni nem lehet Kovács Somának róla. Drahos, gyönyörűen csinálta, csak kimarad, és megvan megint a lepattanom, ezzel lehet robogni, Mészáros már megy is. A klasszikus példája annak, hogy valamit itt kikülni kell, kedves sporttársak. Szerintem védőfalt volt. Eldobta magát egy kis Fodor Marci. Fodor Marci. A rivális elé. Könnyen megadta magát. Nagyon jó pörög ez az ötös most Ivkovicsnál. Nem is jönnek azok a folyamatos lekottázott cserék. Hagyja játszani ezt az ötöst. Itt alacsony szerkezettel, pörgősebb stílus. Ez most fekszik. És két ponttal vezetnek a vendégek. Volt ez 16-7 és egy 11-0-es etapot látunk a Kecskeméttől. Dobhat kettőt Drahos. Wittmann szabálytalansága, méghozzá második. Mondja Ivkovics Wittmannnak, hogy ez bizony fault. Extra Drahos Gábor agresszivitása. Ő ugye most a klasszikus osztogató szerepben visszatérve Vásárhelyről, amikor ugye elveszítette az ex-válogatott kis kornét hosszabb időre a Kaposvár, akkor megint Drahoshoz nyúltak. Ők tudják, hogy mit váratnak. Az ő agresszivitása, főleg Wittmannon, fontos lett. Wittmann. Nehéz tempó. Hosszú is. Meg van Kovácsnak a lepattanó, mehet vele Hinant. Nem mehet vele Hinant, mert hogy jön egy mezőnyfalt. Jó jöttek ki ebből a fújásból, a játékvezetők gyorsan megállították, sima 3-2 volt. Reklamálja ezt Hegedűs, de ezzel összességében most jobban jártak. Még akár akkor is, ha bedobja mind a kettőt Hinen. Még úgy is, hogy Hegedűsnek is a második falcsa? Még úgy is, azt mondom. Muszáj ezeket a fajta csarnokrobbantó, közönség ébresztő jeleneteket leredukálni a Kecskemétnek. Melós, izzadságszagú meccs legyen, kevés extrával. Lélektanilag ez nekik nagyon fontos. A két büntető, de tökéletesen eljön. Most, hogy csalva ezzel a kaposvári hölgyek arcára. Újra haza jelöl ugyanis. Viszont Karahozsics, mert Gerasimovics is az utolsó egy perc egy első negyedben. Karahozsics valahogy ki tudja pöckölni, de csak Kovácshoz, a Stefanovicsé a falt. Neki is a második. Pedig Karahozsics megfogta ott a pozíciót, ahol az álmos könyvek szerint meg kell. A gyűrű alatt volt. Nem volt ez egy jó labda. Nem, bizony. Pedig ott Handline semmit nem kezdett volna vele. Hagyta volna, hogy dobja be. Három faltját nem kockáztatta volna, mert a harmadik faltját egész pontosan. Szép-szép, külön magasan a centernek, csak ne ennyire magasan, hogy szerintem ezt apuntottan kellett volna valahogy bejuttatni Karahozsicshoz. Az az érzésem, hogyha valami váratlan túlz a Kecskemét, mint mondjuk a gyorsításoknál, vagy ezeknél a váratlanabb betöréseknél, nem pedig ezt a sémát játsza, akkor azért arra nincs fölkészülve a Kaposvár. Ez a burda szabásmintás ideforgat, odafut, és az utolsó 5 másodperc valami lesz, ezt tudják kontrollálni. Igen.
szerintem, mert ez a Kecskemét játéka, tehát azért tőlük olyan nagyon komoly váratlan, szerintem igen, nem várhatunk. Értem, megint arra tudok visszakanyarodni, hogy 0-2-nél valamit húzni kell. Nem azt mondom, hogy minden akcióban teljesen más kell játszani, mint ami a profil, de... Kovács ilyen lepattanó, Drahos mehet ezzel, és a Wittmann nem szabálytalankot, a Drahos megoldja. Melegszitú volt, le is törölt az izzadságcseppeket, faltot várt, nagyon Drahos, Wittmann kiugrott alóla. Bravúr volt, hogy még ezt gyűrűre föl tudta művészkedni. Kovács és Drahos jól szállt be. Mészáros. Jó a betörés Handlein mellett. Dobja a palánkot Mészáros. Gyámoltalom ott Mészáros, a legjobb atléta Magyarországon, ott 2-3-as poszton üvölt is bele Ivkovics, hogy be két lábbal beleugrani. Drahos, utolsó másodperces tripla, ha bement volna, az még érvényes. Vigyeztem, hogy ez nem ment be, 22-18-as Kaposvár előnnyel zárul ez az első negyed, de azért ennél sokkal több minden történt, rövid kis pihenő itt nálunk meg a játékosoknak, és aztán jövünk vissza a folytatással. Négy pontos hazai előny, 10 játékpercet követően a Kaposvár Kecskemét férfi bajnoki negyeddöntő harmadik mérkőzésén. Itt láthatjuk a számadatokat, jobban dob a Kaposvár megint, mint ahogy az egész szériában jobban dobtak, mint a Kecskemét. És hát ha tetszik, ha nem, lehet ezt misztifikálni, meg kicsit ilyen atomfizikusan megközelíteni, de azért ez mégiscsak arról szól, hogy kidobja bele a labdát többször a gyűrűbe. Pláne egy olyan mérkőzésen, ami egy lassabb tempói derbi, kevesebb dobás jut a csapatoknak, tehát kisebb az esély arra, hogy javíts. Ott egyértelmű, hogy erre visszavezethető egy ilyen szoros párharc végkimenetel. És hát egyelőre több az extra a Kaposvár kispadjáról, mint amit látunk a kecskemétiektől. Én egyelőre a Kecskemétnél nem nagyon látok vezért, Karahocsics jól gyűrkőzik ott a sűrűben. Sokkal több kell Wittmanntól és a többiektől. Hújko nagyon faltot akart, és kimegy a bokája. Ijjaj! Reméljük, hogy nincs nagy baj. Kerázik vissza. Azt ott meg kellett volna oldani a Karahodzsicsnak. Kimentel volt. Na ez egyben ezeket az apró cseprő faltokat lefújják. Nem jött ki ebből rosszul a Kecskemét. Bizonyám, 2-1 volt itt Wittmann ellen. Hinent és Drahos. És ezt Hinent lepörkölte volna, mint hogy el is pörkölte Sipszó után. Hújko próbálgatja a lábát. Ott benn van mind a két faltos center hazaiaknál. Drahos találja meg Handlein-t. Drahos aktív, agresszív, kicsit meglepi ezzel a Kecskemétet, Handlein pedig ezeket csukott szemmel oda, vajpuha palánkra rábombázza, az tuti gól. 6 pontos hazai vezetés. Gerasimovics, őt nagyon szépen kiveszik a támadó térfélen a játékból. Stefanovics, az nem jó. És ebből megint jön egy könnyű kosár hazai részről. Újra 8-al vezet. KKK. Azt hiszem nem kell ezt különösebben ecsetelnem, hogy nem fér bele egy ilyen süteményzicser. Ez már a sokadik. Egy nagyon rossz tripla kísérlet után kapott 2 másodpercen belül egy duplát a Kecskemét. Most dobni kell. Stefanovics ezt nem látja. Bejár a támadó ideje a Kecskemétnek. Jól védekezik a Kaposvár, nem lehet tőlük elvenni ezt, igazság kell lenni, ha nem emelném ki, de én továbbra is hiányom az agresszitát. Nincs mélységi játék, kint passzolgatom, mint a kézilabdába, futnak körbe-körbe, és valahogy nem látom, hogy mi az az utolsó momentum, amiből kialakulhat egy helyzet. Igen, kicsit ilyen majd csak lesz valahogy jellege van a történetnek, Karahodzsics piszkált bele ebbe a kiosztott labdába Davis, megtáncoltatja a hegedűst, aztán így emeli rá a hármast, nem biztos, hogy a legjobb helyzet kiválasztás volt, vagy dobja el egyből, vagy inkább forgassa tovább. Gerasimovics, ő is csak mutogatja a labdát, itt van, ezt most elpörköli elsőre, le is dobja. Megint gyorsítás, átmeneti játék volt, lassan rendeződött vissza a Kaposvár. Volt egy pongóbetörés, egy kilőtt labda a dobó csel után vissza Wittmannhoz. Ezekből tartja magát a Kecskemét. Drahos továbbra is
tartja aktivitását. Ez azért nagyon fontos, mert tud pihenni. Kinent, tud egy kicsit fújni. Pulyko nyalogatva a sebeit. Nem minden neki kell csinálni, ez hosszú távon nagy érték. Pongo Martin első személyi hibája volt. Pocsék passz Davis-től, ebből megint roboghat a Kecskemét. És ahogy az egész mérkőzésen most is fújják ezeket a piszkálós dolgokat, Drahosé a személy, nem hiszem, hogy ezzel Fekete Ádám különösebben boldogtalan volna. Azzal viszont igen, hogy Davis, amióta visszajött a padról, sok jót nem csinált, elvesztette a ritmusát. Wittmann gyönyörűen csinálta. Na, hát ezeket várják tőle oly sokan. Megint csak három a kaposvári előny, Handlein egyel tovább, visszakapja. Ott van Handlein Wittmannal, még mindig. Davis olvasta rosszul, Karadzsic vissza tudott érni Handleinre. Az lejön, Fodori a lepattanó. Karadzsic szépen focizott most lábbal. Megint egy aprócska nüansz, meg lehetett volna lepattanó, egy jó védekezés volt. Tehát Fodor szedett támadó lepattanót, aki azért nem a legmagasabb, meg a legkevésbé atletikus talán a pályán. Pongo Máté Wittmannt váltja, Karadzsicot pedig Stefanovic. 7 perc van még hátra, meg egy pici az első fél időből. Újabb rossz megoldás. Pongo saját maga elpörköli. Talán, hogyha hegedűst megjátsza, az bizonyám, egy jobb megoldás lett volna. Bizonyám, közel távol nem voltak hegedűs, szereti ezeket a hullámból jövő belálló dobásokat. Nagyon egyértelmű volt Fodor Marcitól. Túl előzékeny akart lenni, mondjuk a sosem baj. De van olyan szituáció, amikor az irányítónak igenis befejezni kell, nem a paszt keresni. Kereste a paszt. Akkor is egy triplát. Mennyivel jobb megoldás, mint az eladott labda. Minden rádobott labda jobb, mint az eladott labda. Megint 5 másodperce lenni a támadó idejével, és nem történt semmi. Gerasimovic fel kell dobnia. Az lejön. A lepattanó viszont Pongo Martiné, az komoly munka az volt. Az meló volt, na azt lehet dobni Pongo Marténak. Le is dobja. Ezekből a nem kidolgozott helyzetekből vannak pontjai a Kecskemétnek, ami nem rossz, mert a egá körül eredményhez elég. De például ezt, ahogy mondta, Hegedűsnek el kellett dobni, ritmusba jött neki, hozzávágta a labdát Gerasimovicshoz. Érdekes, hogy Hegedűsnek nincs önbizalma, pedig tényleg az a 18-6 az önmagáért beszél legutóbb. Van már, ma is egy teljesen. Most így, hogy nincs Jovanovic, nincs Bence, ki fog helyette játszani. Nagyon rendes gyerek Hege, tényleg mindent a csapatért, de most éppen azt kellene, hogy dobja megint 10-15 pontot. Jó, de kapufát Handlein. Védekezni, jól védekezik. Az most gyönyörű. Most megkulták a taktikai faltot, de az már Palánkról visszajövő labda volt. Megint a gyorsinítás. Most megpróbált odaütni, eddig a mérkőzésen ezeket fütyörészték. Nem itt, hanem még korábban. Gerasimovic szépen megnézte, hogy hol jön Davis. Tudta nagyon jól, hogy ezt már csak így tudja majd megpróbálni blokkolni menet Davis. Megint csak 2 a Kaposvár előnye. Fodor. Kicsit be kéne vonni a játékba a centereket a hazai oldalon. Rahos. Lejött. Davis csak belepiszkálni tudott. Ki a lepattanó. Kaposvári szurkolók reklamálnak egy picikét. Szerintem falt volt, mielőtt bárkiről is kimehetett volna. Igen, Drahosot oda. Hát, inkább Handlein. Igen, aztán utána jött Drahos. A lényegen nem változtat, marad a labda, mondjuk a Handleinnek befújják, ez úgy érdekes. Gerasimovic. Az gyönyörű. Az gyönyörű. Csinálta, lejön az ittszer. Pulyko.
Ő szépen be fogja akasztani a kezét minden egyes ilyen alkalommal. Nem fognak ezek jól kinézni. Most már nincs gyakorlatilag védőtávolság vele szemben. Tehát még egy varrógéplábú srác, mint Kongo Máté is annyira közel kell, hogy menjen. Hogy ezeket újkor rutinjával azonnal megmutatja a bíróknak, hogy ők bántják. Minden? Ezután jó a keresztpassz. Nehéz dobás Fodortól, Dáhér. A fél oldalról jött Wittmann, elég közel tudott kerülni. Nem zavarta meg Fodort. Kiválóan dob kintről a Kaposvár. Kovácssal maradott Pongo Máté. Nem jó a leosztott labda. Még Hinednek is nagyon hosszú, ez jelzi, hogy ez nem volt egy tökéletes passz. Azt még Zalaegerszegen a bajnoki évben elérte. Ruiz. Rakétával. Egy jó reggelivel. Egy rendes sprinter sem biztos, hogy elérte volna. Minden esetre jön egy Bambi a Fodor Marca, aki kinézte belőle, hogy ezt eléri. Karahodzsics falttal együtt. Fodor mondja a többieknek, hogy gyerekek, ha oda csapunk, akkor az egy rendes férfias falt legyen. Inkább módlatot fújták itt is, mint magát a kontaktust. Hát igen, azért, amikor Hinent ott van, egy kicsit pihenni Karahodzsicson, ezért ő is nehezen veszi a levegőt. Valahol fújnia kell, akkor azt azonnal ki kell használni, mint ahogy most tette ezt a kecskemét. Karahodzsics jó. Bizonyán. Nagyon sokan se jó bukvához a legendás bosnyák centerhez hasonlítják mozgásilag. Itt ül egyébként. Nem, ő bolyalapok. Ja, bolyalapok tényleg. De formázza egyébként. Az se olyan nagyon rossz Karahodzsicsnak, ha egy bolyalapos karrierbe futik. Gerasimovics személyi hibája. Ez első. Lapovot és Bukvát kevertem gyerekkoromban is. Két nagy jó szándékú, hihetetlenül képzett óriás. A gyönyörű segítés Pongo Máté lépési bizonyám, azt gyönyörűen csinálta Pongo Máté. A kicsik szépen jönnek rotálni, nem véletlenül tapsikol Stojanovic. Wittmann azonnal pörköli. És megvan a támadó lepattanó, Stefanovic piszkált oda. Davis volt nyámnyira ennél a szituációnál. Nem letépte ezt a labdát, hanem úgy volt vele, hogy hát ez úgyis a tenyér. Davis egyébként nagyon nem érzi a mai meccset. Mészáros. Stefanovic elindul. Oda piszkálnak. Hoppá! És volt egy kis duplázás. Tenni a labdát Handline-nak, Davis még egyel tovább, Fodor. Ezeknél a háromszögeknél hiányolom Davis-től a tudatosságot, hogy föllépjen oda a büntető terület tetejére, mert annyira szépen körbe lábunkázta most éppen Stefanovic Handline-t, hogy nem lehet őt megjátszani, csak úgy, hogyha van annak a bizonyos háromszögnek egy harmadik csúcsa, Davis ezeket úgy átalusztálja. Attól háromszög. Hogy van három csúcsa? Igen. Én a matek órák helyett is kerültem az iskolát. Jaha, azt hiszem, hogy kosárlabdáztál. Na, volt olyan is. Fodor jön. Fodor 9 pontnál. Ugye ezzel ő és Karahodzsic a mező legeredményesebbjei. Önmagának sajátíthatja ki ezt a pozíciót Fodor. A 10. ma szerzett pontjával. És újra 4. A kaposvári vezetés. Meg voltak itt most a lehetőségei a Kecskemétnek, hogy átvegyék megint a találkozó irányítását az eredményjelzőn is. Gerasimovics mellé dob egy tempót. Stojanovic tapsikol, hogy ez egy jó vállalás volt. Az meg támadó falt.
Pulyko ezt most túl lelkesedte. És kap is, és a technikait is kap. Pulyko is azért elment a nap felé, bedobta ezt a két extrát. Azóta ő is úgy van, mint Davis. Itt egy picit aláfordult a bokája. Nem is értem, hogy ott mit akart a oldalvonal szorításában. Nyilván nem volt ez tökéletes védőpozíció Gerasimovics-tól. Ennyi a mai kosárlabdába belefér. Így is eladott labda lett volna ebből. Hemlein is magyarázza, hogy mi történt. Gerasimovics pedig nem nagyon szokta kihagyni ezeket a helyzeteket. Rám tápol ő is. Pedig egyelőre makulátlan. Összteljesítményileg a büntetővonalról a vendégcsapat. Javítja az előző hibáját. Gerasimovics az azért jelzi, hogy nagyon jó dobókészséggel rendelkezik. Érkezik a pályára a hazaiaknál Branislav Jancsikim. Itt majd jön fel a labdáért. Karahodzsicsot kellene megkeresni a két faltos centerrel. Nagyon figyelt arra, hogy Henleint át tudja dobni Wittmann. Ez meg is történt. Abban nem volt hiba, csak nem volt pontos maga a dobás. Igen? Nagy mentés Fodortól. Messze van a Davisnek. Már sokat szorott kapja a labdát, ami nem igazán az ő szöge. Henleint pedig ezúttal elront egy szemből elengedett táblázó tempót. Neked is. Picit rövid. Ez viszont marad a Kecskemétnél, ez Davis fölment ki. Ez ott egy szép játék volt, Wittmann agresszív volt a 2-2-nél, Fodor fönnakadt az elzáráson, le kellett lépni Hegedűsről, ezek jók. Oha, ezek is jók. Az meg nagyon etető volt. Gyönyörűen zárta el a Gerasimovics Karahodzsics emberét. Azt kell mondani, hogy jobban játszik a Kecskemét, viszont ez a Kaposvár. Nagyon hullámzó Kaposvár van, 4-5 jó percig, utána 5 perc semmi. Végre egy ilyen belőbbölt labda kosarat eredményez egy hazai részről. Ez nagyon kellett Davis önbizalmának. Nem nagyon kellett, viszont Ivkovicsnak, ahogy azt az ismétlésből láttuk. Oha, lement ez ígyszer dobhat Gerasimovics. Most van rá válasz szerintem. Oha. Na most nagyon butuska volt Hegedűs. Mindent elcsalt a védekezés Gerasimovicson, aztán rutinosan úgy volt arra, hogy az már a múlt, meglógott előre, jött a baseball passz, lehet, hogy jobban jön neki belőle. És a harmadik faltja Hegedűsnek. Ezt inkább bármennyire is fájó végig kell nézni. Ez persze. Hiszen nem találsz labdát, akkor a volt csak sportszerűtlen hiba jöhet. Így, hogy bedobta Hénent, így ez nem volt kérdés, mert nem sportszerűtlen maga a falt. Az utolsó percen belül itt az első fél időben. Karahodzsics. Jó labda Gerasimovicsnak. Megütötte a palánkot Handline. Oha. Most egy kicsit elragadta a hívot. Négy fehérmezes között. Mondtad már a mai adás során, ha ezt bedobja, akkor legyen az övé. Hárman vágták nyakon. Úgy jött el Gerasimovics, hogy itt vagyok, úgyis fogok kapni pofont. És ezt direkt, állítom, hogy direkt dobta így, és ment már a lepattanóért. Na ezt most Horváth Márton elviszi Hinent helyett. Hinentet módszeresen védekezteti Ivkovics és Gerasimovics. Gerasimovics, nem vigye ezt a hosszú neve. Ő egyegyezik, pozíciózik. Dobhat két büntetőt, adott magának időt, hogy a nagy faltot kiheverje. Helyére esik a büntető, nem volt tökéletes, de ugyanúgy egy pontot érintett a csomb nélkül, halad át a gyűrűn. Egy-egy támadása van még ideje mind a két csapatnak. Úgyhogy nem dobatják újra. Horváth Márton lépett be ennél a szituációnál, és az első időkérésünk ezen a mai mérkőzésen.
Most pontosan nem láttam, hogy ki kérte, de szerintem Fekete Ádám volt az, aki úgy döntött, hogy akkor beszéljük át a dolgokat. Hey, guys. 48 seconds left. One fast offense. Okay, egy gyors támadás. Harc. Bánik, úgy csináljuk, hogy B, you said, both big guys start from down. Okay. You, B, you, come up and play here on a three-point line. Set the screen. And Rolly, go to opposite side, roll down. And Martin and Banner. And you, I'm sure, if you can finish with Leia, or no, pass out from 45, the open shooter, and you have to shoot. Back, and I have one more timeout, and we have one more offense, okay? That's yours, Leia. Rolly, and you, B, you start from here, Rolly take a ball out of bounds, okay? And the Rolly pass to Igen. Let's go! Három, kapus! Hát azt hallottuk, hogy ez nem egy-egy támadás lesz, hanem inkább úgy számol Fekete Ádám, hogy kettő nekünk, egy nekik. Meg is értem, pláne, hogy inkább ez a kaposvár stílusa, hogy 10-12 másodpercet eldobják. Kérdés, hogy az a 45 fokos tuti, hogy ott lesz üres dobáshoz, összejön-e? Innen te hagyja? Hát bizony. Egyszer még visszakapják a labdát, de nem vagyok biztos abban, hogy Hinent ma nagyon-nagyon itt van fejben. Vannak neki ilyen komolyabb üres járatai, nagyon sok a felelősség, nagyon sok a játékidő, én úgy gondolom Hinentnek. Óhatatlanul visszaüt ez. 2-2-re Karahodzsics, Wittmann, Gerasimovics, az gyönyörű. Az még szebb. Ki tudja adni. Karahodzsics viszont javítja a saját rontását, vezet a Kecskemét. Érdekes, hogy nem kértek ezt az időt Fekete Ádám, amit ugye mondott a játékosainak. Oda elpörköli, az mellé megy, Davis a lepattanó, és Davis dobhat két büntetőt, mert hogy megvan az öt csapatfaltja. Azért csak csöndben jegyezni meg, hogy Davis megpróbálta Stefanovicsot nyakon bámpolni annál a szituációnál. Itt a gól után, amikor ugye ott marad a szerb, nem túl sportszerűen beugorva Fodor Marciel, és a visszafutásnál ment rá könnyökkel, ezt megúszta az amerikai, és ő volt a gól. Nem jó a büntető. Davis is tényleg szétesett a két faltja után. Idegesebb, mint amilyennek eddig láttuk meg, amit meséltek róla. De tényleg ő aztán világot látott, vándormadár. Jancsikin kellett ez a duplához, és így ér véget a találkozó első félidejé. Jancsikin valahogy bele tudott piszkálni ebbe a labdába, és az Handline tudta kihasználni. 40-39 egy félidőt követően a Kaposvár csapatának. Jön a szünet, és aztán amint kezdődik a második félidő, jövünk vissza mi is a folytatással, ne menjenek messzire. Félidőt követően 40-39 arányban vezet a Kaposvár a Kecskemét elleni férfi magyar kosárlabda bajnoki negyeddöntő harmadik mérkőzésén. Akárhogy szépíthetjük ezt, mégiscsak a dobó százalék az, ami eddig eldönti a mérkőzést, és ez még akkor is igaz, hogyha mindössze egy ponttal vezet ugye a Kaposvár. Pocsékul dobják ugyan a büntetőket, de ezt javítják a mezőnymutatójukkal a házigazdák. Míg ugye a vendégek még a két pontosok tekintetében sem tudtak 50% fölé keveredni. Így aztán hiába hasonlóak az egyéb statisztikai mutatók mind a két csapat részéről. Egész egyszerűen akkor, amikor 50% fölött dob az ellenfeled a mezőnyből, te meg 39-el, úgy nagyon nehéz mérkőzést nyerni. Igen, viszont azzal a fajta csapásszámmal, amivel hosszú-hosszú ideig játszott a Kecskemét, és bizony rá erőltette akaratát abban a periódusban a Kaposvárra, azzal viszont lehet nyerni. Ugye a mérkőzés elején arról beszélgettünk, hogy bármennyire is furcsa a két csapat alap hozzáállását tekintve, amit ugye boncolgattunk, de ez a 80-85 pontos végeredmény, amit a félidő sejtett, az én úgy gondolom, hogy az ellenfeleknek kedvező, mármint a vendégeknek. És hát az is nagy kérdés, hogy magára talál-e a Hinen Davis páros, mert hogy amit eddig látunk tőlük, az azért felemás. Ugye Hinent számai legalább rendben vannak, 9 pont, 13-as indexmutató, még az a két eladott labda is belefér a részéről, meg az a néhány elcsalt védekezés is, de hát
Davis egyelőre nagyjából pont semmit nem csinál. Igen, és nagyon frusztráltnak tűnik, miközben Ivkovics rajzolgat, nem nagyon tud mit kezdeni Karahodzsicsa. Az, hogy meglátjuk a második félidőben, hogy a 13 ponti meg 6 lepattanó jutó Karahodzs is tudja tartani ezt a tempót. Az mindenféleképpen becsületre méltó a részéről, hogy 14 perc alatt hozta össze ezt a számsort. De viszonylag sokat ült, ugye kapott egy könyököst a torkára, utána kapott pihenőt is Ivkovicstól. Gyereszenőcs is jól játszik, egyelőre itt van az, aki a 7 pontja ellenére nem villog a vendégeknél. Nem jutottak könnyű dobások Wittmannak, és mindenképp árulkodó, hogy nem jutott még el a büntetővonalra Wittmann Krisztián, viszont mindenképp, ha ezt megfordítjuk, ez pozitív lehet. Azt gondolom a Kecskeméd számára, mert egy takaréklángon élő Wittmannal játszanak egyekább. A második félidőt a Kecskemét kezdi támadással. Mészáros talál egy hármasba, le is dobja. Ezt kell neki csinálnia, dolgozzon csak védekezésben. Körülbelül a Pulyko. És ez azért fontos, mert ebben ugye nagyon nem kell dolgoznia, mert ezt elcsalt a Pulyko, úgy volt, hogy a fiatal úgyse dobja rá, csak engem űz. Mert ezekből majd be tud törni Mészáros. Védekezés Mészáros a másik oldalon. Ezt nagyon finoman akarta megoldani Handline. Tovább növelheti előnyét a Kecskemét. Már akkor passzolni akarta ezt Handline Roland, amikor még a labda sem volt nála. Sosem jó jel, a szándék igen. Megoldás nem, és ahogy kérte Ivkovics, folyamatosan a két faltos magas ember puhítandó Karahodzsics kapja a labdát. Ez megint egy gyors akció volt, nem volt benne lata, patta tették, vették a labdát, meg volt a háromszög. Ilyenkor jó a Kecskemé. Pulyko. Agresszív elésegítés Hegedűstől. Jó belépés Fodortól eddig. A Kaposvár legjobbja nálam, Fodor Márton. Igen, egyetértek veled. Nagyszerűen játszik Fodor, mondjuk ő nem kap szívdobogást attól, hogy ilyen hőfokú mérkőzést kell játszani. Meg kell dicsérnünk Hemleit mindenképpen, hogy higgadtan ezt a paszt még odaadta. Hegedűs. Egyenlített, hogy visszaverdi a vezetést a Kaposvár egy hármassal. Hemleit ezt most nem dobja el. Szeretné Pulykót játékba hozni, de egyelőre ott Mészáros és Gyereszmovics szorításában Pulyko csak szenved, vele csak többen vannak Pulyko. De szépen csinált ezt Gyereszmovics, meg okos volt Wittmann is. Nagyon jó játszik most a Kecskemét, sebességet váltottak. Gondolom, amikor futnak, egyszerűen nem is akar, hanem is tud visszaérni a Kaposra. Davis neki ugrik Karahodzsicsnak. Az most meló volt. Igen, a javából. Hegedűs. De Márko Gyereszimovics a labdáért. Hoppá! A Fodor kilöpte Hegedűs, aki ráesett a dobóra. Ezt most megúszta Fodor. Az gyönyörű. Főleg így, hogy ebből ő dob egy zicsert. Hendlen fantasztikusan zsugázik center létére. Ahogy ezt tovább tette egyből, kevés nagy ember képes erre. Kér egy időt, Stojan Ivkovics. Joggal reklamál most a Kecskemétiek szakmai igazgatója. Hegedűs nem magától esett neki Wittmannnak. Ráadásul ez egy nagyon sérülésveszélyes szituáció volt. Jó, de erre nem mondhatja azt a játékvezető, hogy hát mit csináljak. Hát ott állt egy helyben Hegedűs. Igen. Vai Messi, pongo! Foul, Messi! Nagyon jó játszunk, könnyű! Foul! Ai, Miri, vasz, bravo! Bírok miatt a kérte time-out, mert ezt se tudják, most hol vannak, jó? Ai, ma Meister, gyerünk, gyerünk! Érdekes megnyilatkozás. Bírók miatt kértem timeout, azt se tudják, hol vannak. Volt benne igazság.
ez bekerül majd szakzsargomba. A legendás időkérések szakzsargomba. Ez egy olyan időkérés volt, ahol hallottunk valami újat. Azt a sort, azt kedveli a kollégák. A kollégáink igazi gurmanok. Nem csak a rántottus a szendvics, hanem a gyengébbik nem, pásztázásában is. Mit mond? Újra Eggárnál kell támadni a Kecskemétnek. Gerasimovics az nagyon nehéz handline fölött. Nem lett olyan rossz. Ami ennek kinézett első blikre. Pulyko. Pulyko mutatja, hogy ők bizony faultolták, mert kap egy technikai, aztán már a véget ér neki a mérkőzés. Volt valami igaza egyébként. Igen, csak nem ezzel kellene törődni a futbolon. Kicsit sem. Eddig hideg fejjel szórta a brutális triplákat, vitte a csapatát, és ha valamikor, akkor most nagyon kellene, hogy ezt az énjét újra fölé lesz-e. Hozzáteszem, amikor 29-25 pontot dobsz az első két meccsen, és a harmadikon jól kezdesz, de utána nem igazán sikerül semmi handline triplája közben, az lejön, Karadzsicsi a lepattanó, akkor mondjuk a frusztráció az duplán dolgozhat az emberben. Persze, és nyilvánvaló, csak egy Pulyko szintű játékostól elvárhatjuk azt, hogy helyre teszi magát, és ha nem is dob egy 30-as, de azért hozzátesz a meccshez. Stefanovic okos faltja. Még akkor is, hogy ez a harmadik volt neki. Fekete Ádám magyaráz. Stefanovic ezért van, hogy mint igazságos Izom Tibor annó is jön verje. Kemény volt handline, neki ugrott Karahodzsicsnak. Karahodzsics meg okos és rakkós, úgy volt vele, hogy dobd el. Tetovált torzombos barátom. Előbb kihagytad. Bejött neki ez. Az nem lehet jó. Lassú volt ez a labda ehhez. Karahodzsics fölött Pulyko. Nagy kiáltás. Handline is földhöz vágja a labdát. Pulykonok ezt be kell fejezni, mert ezt nem fogja sokáig tűrni szerintem a játékvezetői hármas. Hát pláne most, hogy dobhat kettőt. Végre megkapta a fújást. Oda kell állni hidegvérre beförkölni. Összepacsizni a bíróval, nem ez a jó módszer. Tehát a játékvezető is ember, ráadásul egy nagyon érzékeny ember. Nem egy jó taktika, pláne úgy, hogy van egy technikai. Tőket. Igen, az erény Pulyko. Ninye Karcső 17 másodpercig bűvölt a labdát. Talán ez még a 10 másodperc a szabályon belül van Pulykónál. Nem tudtam gyorsan lemérni. Neved is faltja, neki ez a negyedik. Hát egyelőre a Pongó testvérettől nem érkezik semmi a közösbe. Ez megint egy nagyon gépies passz volt Mátétól, minden pedig ügyesen jött a gyenge oldalról, aztán pedig szépen eladta a faltot. Ön is vissza Mészáros. Hegedűsnek 4 falta van. És hát pontos Kaposvári elő. Már érdekes, hogy a csarnok kivetítőjén vagy eredményezőn a 13-as számnál villog a negyedik. Mert nem látod a másik oldalt. Ott ketten még vannak alatta, ez egy rögzített számsor. Ezért jó, hogy ketten vagyunk. Tehát is helyett Karahodzsics a pályán. Pulyko. Talán passzolhatta volna, főleg így, hogy kihagyja. Mészáros nem tudja összeszedni. Davis annyira ki tudta billenteni, hogy ebből legyen egy
ilyen dobás, innent is elvállal egy nehezet. Fajtot akart, ezt nem kapta meg, de jó hármas. A betyáros nagy tripla volt ez, Kongó Martin arcába. Ez inkább színészi teljesítmény volt itt innentől sem, mint Falt. Tökéletes labdát az öcstől Kongó Martin. Na, üres dobahelyzet meg volt. Fodor. Ne adják meg a kosarat. Mészárosi a személyi, aki a harmadik. Leütötte még utána egyszer a labdát Fodor. Ezért nem volt jó a kosár. Tovább nőhet a kaposvári előny. Jelen pillanatban 5 pont a csapatok közti különbség. Hinek. Na, ezt most el tudja adni. Könnyű szívvel fújták rá az ifjú Kongó Mátéra. Martin még megúszta, Máté már nem. Ő már annyira szemtelenül fiatal, hogy az már nem fér bele. Jelent 3 büntetője következik. 13 pontos Voisinant. Összességében jól játszik. Nyilván nem győzöm ismételni magunkat, annyira sokat kell játszania, vállalnia, hogy egész egyszerűen vannak olyan hibák, amik kirívónak tűnhetnek, de amikor ő jó és extra, akkor ez a Kaposvár ez nagyon erős. És még akár Pulyko gyöngő napját is elbírják. 3-ból 2 büntető jó. 7 pontos kaposvári vezetés. Hogy Karahodzsisnál nincsen labda az utóbbi 3-4 percben. Az 2-es csapata megy. Bemegy legalább. Egy 0-11-es etapot tört meg ezáltal a Kecskemét. Volt 46-42 is a találkozó állása. Innent mutogatja a labdát. Szép. Megtalálja a handline-t, aki letépi a gyűrűt. Ahogy ezt egy magas embernek csinálnia kell. Minden most úgy döntött, hogy akkor Pulykónak nem megy. Fodor egy kicsit hadd pihenjen. Kezembe veszem a marsalbot, ott nagyszerűen játszik ki, nem? Még ha ezt a vérekedést most megint elcsalta. De hát nem tud semmit bedobni kintről a Kecskemét. Szép labdaszerzés ez. A Kongó Brothers hozta össze. Fodor kemény faltja, ahogy kell. Ez egy komoly mentés volt itt Fodortól, bármennyire is furcsa, amit mondok. Ezt gyorsabban meg kellett volna oldani ott Davisszel. Fodornak az első személyi hibája. Óriási sprintet vágott le a magyar válogatott kapitánya. Közben kapjuk a hírt, hogy 83-62 arányban győzött a tavalyi ezüstérmes Szolnok. Nem borult a papírforma 3-0-val. Legalább Alexics együttese ott van, a legjobb 4 között, és ugye majd ennek a párnak a győztesével találkoznak. Egyelőre a Kecskemét azért szeretné tovább nyújtani ezt a szériát. Akár meddig is nyújtsák, hogy a jövő szerdán kezdődik az a párharc a Tiszaligeti csarnokban. A büntetőt Gerasimovicstól, 55-50 a hazaiaknak. Annyira alacsony szerkezettel most a Kecskemét a pálya, hogy ugye Gerasimovics fogja Davis-t. Pulyko elerőlködik, megoldja. Figyelte már ezt a palánk szerkezetet. Ez is nagyon kevés helyen megy be. A Kongó Martin nem fogja senki. Na, és ez itt szert.
Kaposvárnál benne vannak ezek a hajmeresztő védekedések, tényleg. Rendes nyugati csapat a Kaposvár. Csak Csinnyán a védekezés? Bizonyán, egyel dobjunk többet, mint az ellenfél. Eddig kétszer kettővel többet dobtak és bejött. Minát? Megdobta. Az utolsót onnan bedobja ezt is. Minát összeszerettebb itt a második félidőben, mint volt az elsőben. Összehasonlíthatatlanul. Egy csacskasága volt a gyors indításnál, de ott inkább dicséri meg a Tongó testvéreket. Gerasimovics. Nem jó a passz. Nem jó a labdakezelés, inkább fogalmazunk így. Nem keresik egész egyszerűen, Karahogy is már nincsen labda. Én magam ezt nem értem. Tud bőven pihenni Davis és Hamlin. Vissza kell hozni a négy faltos. Negatív. Újko. Jó, meg most bedobja ezt a nagyon nehezet is. A dobó százalékával fog nyerni a Kaposvár, ha nyerne. Az gyönyörű szerelés Handline-től. És most azért jobban pörög a hazai csapat, mint korábban. Handline ezt is kosárral tudja befejezni. 65-52 a Kaposvárnak az eddigi legnagyobb különbség a mai mérkőzésem. Időt kell kérnie megint Sztelen Ivkovicsnak, most egy picit elszabadult a KKK. Jönnek az extra teljesítmények, mert mennek a labdák, megvan a ritmus, most tartatlan a Kaposvár. Elveszve minden. Idem a próján, dobar bú, jó bú, segy a első blokk, kém a második. Minden stálo, dobar szállni. Nem a blokk, itt a stálo és szállni. Nézzetek már az első pit, segy az itt. Ő marad, gyere! Yeah! Rahi! Yeah! Gyarunk! Yeah! Három be, kapod! Fodor Marci maradt volna még a pályán, de most úgy van vele Fekete Ádám, hogy Pulko most bedobott két nehezet, úgyhogy maradjon. Igen, Filipovics Bordán a másik edzője mondta, hogy három faltja van Pulkónak, és azt gondolta, hogy a Fekete, hogy Fodornak van, és már szólított a Drahost, aztán utána látva ezt, tartotta véleményét, hogy újjon egy kicsit Fodor. Ivkovics pedig mondta az embereinek, hogy nyugalom legyen, rengeteg van még hátra, nem szabad összezuhanni. Megint egy helyen nagyon sokat a labda. Pocsék bejátszás. Na, ez a sok dumáért volt, ezt állítom. Ez a falt. Ráfázott Fekete Ádám az iménti döntésére. Azonnal faltot kap Pulko. Semmi nem volt. Semmi nem volt. Egy nagyon gyenge passz volt itt Pongó Mátétól. Ez a klasszikus eset, amikor a derekáig ér a védő, a centernek oda kell löbölni. Ezt most megúszták, Pulko nem. Ennyit egy lassú támadás vezetés. Gerasimovicsnak most dobnia kell. Labdaszerzés hazai részről. Raos gyűjti be a szabad labdát. Utolsó percen belül ebben a negyedben. Eddig 25-13-ra nyeri eddig ezt a 10 percet a Kaposvár. Davis neki továbbra sem megy. Pongó mehet, és okosan csinálja ezt. Davis nem tudta söpörni ezt a labdát már. Azért nem nagyobb a különbség, vagy mondhatom, hogy dőlt el a meccs, mert Davis tényleg nagyon formán kívül van. Gyönyörű labdaszerzés megint Pongótól. És aztán utána egy újabb könnyű kosár a vendégektől. Pipak visszajött a meccsbe Ivkovicsé.
9 pont a különbség. Most Pongo Máté nagy védekezése volt egyébként Hinenten, abból jött ez a... Drausz megköszönheti, hogy ezt nem fújták le, mert hogy ezt a fújják a sportszerűt lehívva, és akkor az két büntető plusz labda birtoklás. Még legalább könnyű zicsert nem kaptak volna. Oké. Oké, cool down, nothing. 20 seconds. 20 seconds left, oké. Hey. Marci, we play head, okay? We have a time, and maybe, Lou, you come up, and they will switch. That situation, Marci. Csak a másik oldalra menjél. You go to other side like Marci, okay? And if they switch, no pass, Marci, with hand off with Marci, okay? That's just that. Picit nagyon légét elrontotta a kapos, mert ugye Pulykonak négy fajtja van, visszajött 10 ponton belülre a Kecskemét, ezt még lehet javítani egy jó negyedzáró támadással. Csak hogy a szájuk íze a vendégeknek ne legyen egy kicsit sem édes. Handline. Tenni. 7-10 másodperc maradt még. Karahodzsics ezt Pálinger patisan védte. Na, először dolgozik szépen lábbal. Pedig Kuntic génébe van labdarúgó vér. Davis nem nagyon nézte, hogy mennyi idő van még hátra. A negyedből csinált egy dobócselt, egy indulócselt, de leütötte a labdát, csak erre már nem volt rendelkezésre álló idő, így aztán 65-56-os kaposvervezetésről kezdődik majd meg a találkozó utolsó 10 perce, rövid kis pihenő, és aztán jövünk vissza az utolsó negyeddel. A Raimon vezet a Kaposvár a Kecskemét ellen, ismételni tudjuk saját magunkat, ha lehet, még tovább javult a Kaposvár dobó százaléka, már pedig lehet, a büntetőket is jobban dobják. A lepattanózások az nem rossz, de hát ugye ez abból is fakad, hogy több a rontott dobása a Kecskemétnek, úgyhogy ez azért mindig megtévesztő tud lenni. A csapásszám az azonos a két gárda esetében, sőt azt lehet mondani, hogy a Kecskemét ugye több kísérlettel rendelkezik, mint a Kaposvár, egész egyszerűen annyival rosszabb a találati arányuk, hogy így azért nehéz lesz mérkőzést nyerni. Eljött az idő, hogy itt van Krisztián a válogatott. Büszkeség a Kecskemét kapitány előlépjen, és Karahodzsicsal külső-belső fenyegetést alkotva lerendezze ezt az utolsó 10 percet, vagy elbúcsúzik a Kecskemétből. Jó vélekedés Gerasimovicstól, handline. Megjúgulik Stefanovicsnak, és dob egy nehéz balkezes zicsert. Most nem akar passzolni a Kaposvár kapitány, megmutatta a paszt, és utána végigvitte erőből. Szép csöndben 12 pontig handline is eljutott. Ugye a hat lepattanója emellé. Gerasimovic. Fodor faltja. Felöklelte Karahodzsicsot. Picit talán agresszívabban akart elmenni ezen az elzárásnál. Utáni szituációnál Fodor, mint az belefért volna vissza, és rángatta Karahodzsicsot. Jó fújás. De belefért Fodornak mindössze a második szabálytalansága volt a mai napom. Én mondom, medobott Stefanovic, ez most lejön, ugyanúgy csak kettőt ért volna. Ezekre azért oda lehetne figyelni. Igen. Pláne ilyen rutinosan, módszeresen rálépted a vonalra Stefanovic, hogy nem bánta volna Iskovic, azért adnak egy kettest. Igen. Rendben. Rendben érzi, hogy van keresni valahogy a sebességből Karahodzsicson. Jó megérzés. Hát ő sokáig hármas poszton villogott, annak is indult a karrierje, aztán a tércsérülése miatt került igazából oda a négyes posztra. Ilyenkor látszik, hogy nem ügyetlen a labdával a Handline, sőt,
Az gyönyörűen csinálta Gerasimovics. Trafosra fújták. Igen. Henden reklamált. Semmi nem volt. Se Hendlennél, se Drahosnál. Ez most a második olyan ítélet, ami azért érzékenyen érinti a hazaiakat. Ott a Pulyko negyedik, és ez. Pulykonál legalább azzal meg tudtuk védeni, hogy annyit magyarázott előtte, hogy már a játékvezető bögyében volt. Ez most mi mozdulatra sem volt veszélyes, amivel ugye szoktuk védeni az ehhez hasonló ítéleteket. Gyarasimovics faltja, a második. És ilyen visszafújás szaga volt. 10 pontos hazai vezetés. Az eddigi mérkőzésekhez képest nagyon sima parti, de mégsem vagyok benne biztos, hogy ez már a Kaposvár zsebében van. Ott van ment Davis Mészárossal, csak megkapja a labdát. Nem ilyen rossz labdát kapott Hinentől. És ebből kap gólt a Kecskemét. Ezért pedig már ott egy Lukas Garas nem adtak, szerintem, a szurkoló. 16 pontnál Handline. Parádés mezőny mutatóval. És van ugye 5 gól passza. Dobni kell. Fölcsempészte ezt még valahogy Pongo Máté. Nem jó ez a sokáig föntumpálós történet továbbra sem. Jó, akkor azt mondom, hogy jó, legyen ez a taktika, de miért nem Dickmann pumpál? Pongo Máténak ma nem igazán megy a támadás. Miért nem Wittmann az, aki ez ebből válla? Én elismerem a Pongo testvérek lábmunkáját, sebességét, de azért sok kreativitás nincs bennük. Handline, az nagyon lapos volt, Karadzsicsi alá pattanó. Palákra akart ezt lőni Handline. Na, itt van. Az igen. Abban volt sebesség. Megbeszéltük többször is a mai mérkőzésen. Mindjárt is szerintem már a kedves nézőt, hogy a sebesség az jó a Kecskemétnek. Kiharcolta Ivkovics. Még az előzőnél elkezdett magyarázni a játékvezetőknek. Davis, megkérdezzük, hogy hol van, szerintem az országot nem találja a mai napon, nemhogy a sportrendezőink. Talán Kovácsot be lehetne hozni Davis helyett. Én is úgy gondolom, de hát Fekete Ádám jobban ismeri a csapatát, úgy van vele, hogy amíg nincsen nagyon komoly falgondban, Davis addig nem. Kis megbeszélés. És egy kivezetett Kecskeméti. Egy joviális mérnök úrban tudta. Igen. Huligán, huligánnak nem nevezni. Nem. Karahodzsics kiharcol egy faltot, és neki ma ezek a 2+1-ek nagyon mennek. Karahodzsics nagyszerűen játszik. Drahosi ez a falt is. Miért kellett 10 percig kihagyni őt a játékból? Azt nem tudom, de ettől függetlenül rajta biztos, hogy nem múlik. Nehogy elbízza magát. Az jó. Mire jövő szezonnal kapcsolatban? Nem jó a büntető Karahodzsistól, Hendlein pedig szépen takarít. A 8. lepattanója, ami figyelme jó, hogy 16 pontnál jár. És 5 gól passznál. Petjáros. Fodor. Nem, hogy Pulykónak észnél kell lenni. Addig-addig teszi-veszi magát Pulyko, amíg nem jön egy 7. vagy 8. kontaktus, amit inkább ő kezdeményez, és azt már a játékvezetők is lefújják.
Tegyük hozzá, egy Mészáros nagyon komoly vérszívó üzemmódban dolgozik. Ez itt már a végjáték, amit végül megkapott Vujko, és ezért dobhat kettőt. Előtte jobban csépelte az ifjú. Rövőjebb Pulykótól. Egy tízes a csapatok között. Hongó Máté. Hegedűs, dupla bemegy, de legalább bemegy. Ezért jó, hogy Hegedűs van benn. A túlsegítéseknél ő ezeket bedobálgatja. Amikor kettőzött erővel próbálják Karahodzsicsot fogni. Minden. Itt a bédőben ő tűnt el. Kiadja az ittszer pedig, ez 2-1-es szituáció lehetett volna. Igen, majd két büntető ettől függetlenül. A piszkálást fújták a játékvezetők. Hátulról. Hongo Máté. Négy falta a kispadom. Innen pedig a vonalról nem rontja el az elsőt ezúttal. És a másodikat sem. Ez a 10 pont környéki különbség, ez úgy néz ki, hogy állandósult. Mind a két csapattal láttunk 11-0-ás rohanást a mai napon. Itt tényleg tutira nem lehet menni, főleg így nem. Eskor került le a hiba. Teljesen egyértelmű. Ez megint abból, hogy a sémát akarta nagyon játszani Hegedűs és Pongó. Itt van, elfutott itt a labdáról, amikor 8 másodperc ott a támadó időből. Ott megy el Wittmann. Volt 8 hátra. Furcsa. Pocsék. Amerikai fotós labda átadás volt, ez pont oda tudott piszkálni Pulykó. Aztán utána persze jön a nagy színház. Hát ezt így is kell adni, mert ez a falt is volt. Ez ja, nem az nem magyarázni. Az nem kérdés. Egyébként, ha választanom kellene egy csapattársat, nem Pulykót választanám ebből a Kaposvárról, az biztos, hogy mentalitás alapján. A második büntető. Kinek? 5,5 perc van még hátra. Azért a nyögvenyelősen is, meg zaklatottan is. A 20-asát megint megdobja a Pulykó, úgy tűnik, és meg lesz a továbbjutás. Handline, aki nagyot lépett előre itt a második fél időben. Handline-t azt hiszem, hogy az első között választanák a csapatunkban. Nála sok oldalú játékos nem sok van Magyarországon. Ilyennyire átlátja a játékot, nem erőlteti a dolgokat, szellemi vezérés, hát a számokat is hozzáteszi. A könnyű síppal fújták most rá ezt a faltot Handline-re. Csak a harmadik neki ugye, majd tudom, az első negyedben meg volt a kettő. Nem, ott meg is volt. Amilyen nagy baj ez. Ezt az első büntető Iván Stefanovicstól. A második is. Ülnie nyilván még nem szabad az eredményre a Kaposvárnak, de most már csak okosakat szabad eldobniuk. Pulykó. Na ez nem volt, ez nagyon okos dobás. Az gyönyörű labda viszont Pongó Martintól. Stefanov is nem tudja úgy fölcsempészni ezt, hogy ebből 2+1 legyen. Megpróbálta. Elég nagy rösszel érkezett Davis. Az nagyon komoly zuga volt. Kinek ez a negyedik faltja.
10-ből 1 a büntető mutatója Stefanovicsnak itt az utóbbi időben. Az kevés. Akkor, hogyha tovább akarsz nyújtani egy bajnoki negyed döntő párharcot. Davis. Bedobja. Arthur kérdő kézmozdulattal jelezte, hogy na és ez most mi volt, Bennett barátom. Ez ennyi. Ez 3 pontos volt. Ez bizony a 3 pontos, ami sikeres, nem nagyon kell magyarázni. Simovic szép. 17 pontnál. Karadzsicsra és Gyereszimovicsra sok panasz nem lehetett a mai napon sem. Nem jött a magyar játékosoktól. Nem, hogy extra, még egy átlagos sem. Az még egy 2 plusz, egy pulykot kifújják. Pulyko jó budjuta volt ennél a szituációnál. Bedobja Gyereszimovics és komiba. Pulyko hiába magyarázza a bizonyítványt Fekete Ádámnak. És megint kijött belőle a mozdulatot, lefújták. Ennyi. Pulykot azért kinézték maguknak, teszem hozzá gyorsan, hogy tett érte. Tett bizony. Két ilyen fajta volt Drahosnak a mai napom. Abból egy ilyen rutinos játékos azért tanulhat. Ettől függetlenül, ahogy Arthur mondta, a 20-ast az összehozta. Jó, a ráadás büntető is Gyereszimovicstól. 3,5 perc van még hátra. Én Mészáros a pályára. Ez most aztán az alacsony szerkezete. Egyedül is Gyereszimovicsa bent a pályán a Kecskemét. Csinálta ezt Davis, csak átdobja a gyűrűt ballal. Komoly mentés volt. Endline nem tudja megoldani a pöcit, míg a lepattanónál óriási fölényben vannak a fehérmezesek. Azt a betyáját, ez aztán meló. Hát ki akarja jobban? Így lett meg a dupla-duplája Endline-nek. Endline óriási gyárcsit. Honnan szedte össze? Davis. Fodor, ugyan nagy mentés volt. Tényről fölpattan a labdát, kaparta össze Wittmann. Gyereszimovics a sarokból, az ájé. Ő azért bepörkölt, 1 perc alatt 7 pontot. 23-nál járt Gyereszimovics, 83-74, időt kell kérnie Fekete Ádámnak. Az óriási meló itt Hinentől, meg előtte Fodor Marcitól, utána ugye Handline-től, megint Davis vállalt el egy ilyen őrületet. Akkor is menjünk vissza, de vissza kell. Ahogy eldobja már, futás vissza. Oké, Marci, fejezzük be, fejezzük. Stop. Oké, B. B. Jersey. Like that. Hey, Marci, start from here with the ball. Louis here. B, you stay here. Rolly is here. And start, cool down. Go. And then B, set the good screen. And you stay with the guard. Blue, try best. Best to B. You can keep the good position, okay? And nothing. You take the ball and play B. I don't make. Davis most nem kapott elismerő szavakat sem Pulykótól, sem Fodor Marcitól, egyetlen társtól sem. Próbáltam magyarázni a bizonyítványt, de annyi csacska döntést hozott ezen a mai napon, hogy nehéz lenne. Védhető álláspontot felhozni. Bizony. Ettől függetlenül úgy néz ki, hogy elvívja őt is kapat. Na egyébként a védőpalánk alatt szépen dolgozott. Fodor, az kimarad, Hegedűs csak ütni tudja, és megint Davis-től egy lepattanó. Hegedűs faltja. Érdekes, hogy ezzel is rámentek újra a kosárszerzésre a hazaiak.
nem kiátszották volna 24-et, ami ugye jövőre változik, mert már csak 14 lesz ezeknél a szituációknál. Ahogy a felénk mondják, a doppel meg lehet, akkor persze, hogy rámész. Mégis csak egy légiósról van szó, te szoktad mindig mondani. Nem Davis doppel-doppelét, hanem hogy Fodor Marci ott még lelkesen elindul. Dupla. Ott is van. A Schlitzfehler mellett a doppel-doppel maradt meg talán a régi német kosárlabda közvetítésekből. Neked vagy nekem? Nekem. Neked, aki perfekt német. Itt van. Jó, ez a tripla is. 8 pont maga Posvár előnye. Elég itt azért kosarat szerezni, nagyon úgy néz ki. Nem lány. Finant, odaütnek neki. Gerasimovicsi a falt. Dobhat két büntetőt. Nem biztos, hogy ez ebben az időben egy okos falt volt. Ha már ennyire kiszorították ott a Kaposvár. Akkor inkább korábban. Így van, ott nem lányt a sarokban. A büntető Hinantól. Mégis egy 20-asnál jár. 9 gól passzal. Kongó. Hinant nyomja vissza. Óra volt Hinantól. Kaposvári hölgyszurkolók egy picit aggódtak is a Lajos egészségéért. Nem esett jól, neki esett a palántartó szerkezetnek. Ezért az falt volt. Ennél sokkal kisebb kontaktusokat nem fújtak le. Igen. A mai napon a játékvezetők ilyen zicser szituációknál, ott van, hogy még egyszer. A labdához semmi köze nem volt Hendlernek, utána a hátáról pötyögött ki az alapvonalon kívülre Gerasimovics. Ez most lejön, és lehet, hogy ez jelenti végérvényesen a mérkőzés végét, mert hogy apa, Gerasimovicsnek is elnéztek egy faltot. Hugo Máté, Mészáros, Gerasimovics, Mészáros, az rövidke, leviszi a lepattanó. Lajos pedig nyugodtan vezetgetheti a labdát. 10 pontos Kaposvár vezetés. Végül is csak az lett a történet vége, amit mondtunk az egész mérkőzés során, ami látszik a statisztikával, a jobb dobó százalék döntött. Így van, abszolút. Hogyha egy szegmensre akarjuk ezt leszűkíteni, már pedig ez az egyik legkomolyabb, hanem a legkomolyabb szegmensre a kosárlabda analízisnek a dobó százalék, akkor feltétlenül igazott el. Hát illetőleg az, hogy ugye Hendlein és Fodor szemében volt két magyar vezére ennek a mai Kaposvárnak, ugyanez nem mondható el a Kecskemétről, azért Gerasimovics illetőleg Karahogy is nagyon magukra maradtak. Vitkovics még kér egy időt. Másodperc a találkozó vége előtt. Marco, grande, vamos! Cristian, Congo, Messi, Marco, Kev, Congo, Bob, Messi, Bob, Marco, Restivo, Kev, Marco, Bob, i Marco, i dos, i jedan na jedan. Second and set the back screen, you know, for big guy. And this guy who said, bam, the Rolly stay inside. Rolly stay, he take the first winner. The Rolly take inside and we can switch everything. Let's go. Hey. Okay.
teljes joggal ünnepel a kaposvári közönség. Büszkék lehetnek a csapatukra, mert ez már egy sok lábon álló Kaposvár volt. És ne felejtsük, hogy elveszítették Csizumot szezon közben, Kis Kornélt. És mégis volt mindig valaki, aki tovább lenítette a csapat szekerét. Bravúr győzelmek sorjáztak és ott lesznek a négyben. Meggyugorhatnak az Olajnak. Még hát a Kecskemét úgy zárja a 2013-14-es szezont, mint az egész 2014-es szezont csinálta idegenben. De januárban nyertek utoljára. Otthon utól távol az Ivkovics legények. Gerasimovics kiad még egy büntetőt is. Nem érheti szó a ház elejét. Főjutás után egyből egy kupa bronz. Meg volt a felsőházi play-off, sőt, ötödik hely, nagyon szép eredmény. Tovább építkezhetnek majd. Mire lehet jó ez a Kaposvár a Szolnok ellen? Itt azért megszorítatják a tavalyi ezüstérmest, ezt jól gondolom? Hát igen, ráadásul ugye nyertek a szüzév szakaszban itt. Bedobva mindent, minő meglepő. Ha a Szolnok nem vesz őket komolyan, akkor itt tényleg nagyon komoly derbik lesznek. A Tiszaligetben nem sok szanszat jósolok nekik. Ivkovics kérdezősködik. Kapott egy technikásat? Nincs egy edző sem Magyarországon, aki annyit reklamált a technikai után még pluszban, mint amennyi Ivkovics. Ilyen büntetője a helyén. Zaklatott utolsó negyed volt ez. Azt azért összegzésként elmondhatjuk. És egyszerűen nem fogjuk még látni a Kaposvárt a képernyőnkön, mert hogy valószínűleg, hogy a Szolnok Kaposvár elődöntőből azért látunk majd egy-két mérkőzést itt a Digisport képernyőn. Jó volna, hogyha a sok meccses lenne az a párharc. Nem jó a kipassz ezúttal Handline-től. Gerasimovics robog. Könnyű zsák Mészáros lett. Ebből láthattuk, hogy neki azért a fizikális adottságai azok a magyar átlag fölött vannak, mondjuk olyan három szinten. Ha már ugye belecsippentettünk a Kecskemét jövőjébe, nagyon nagy talán, hogy Mészáros Máté be tudja futni azt a karriert, amit a hozzáállás meg a fizikuma lévén predesztinálunk neki, talán nem csak mi. We did it one time, and we play again. Rolly, Lou, you take a ball, you, Rolly. And Rolly, you stay here. And Shoma is here, okay? And first cutter, you, Rahim, like this. And Rolly step to ball. Maybe they try double team, just high pass, he jump to him, he can take the ball, okay? Oh, and the other side, Marci, Shoma. This is another one, okay? Shoma, Kovacsák, Shoma. Jó, Rolly, de adjál blokkot, just Rolly must set the good screen. And they don't have to draw him, maybe you can pass to draw him. Ja, most kett délután van, így telt meg a kaposvári sportcsarnok. Jó hétvégi hazai derbin, azért nagyon komoly hangulat lesz majd itt. Hát itt Somogyban értik, és nagyon szeretik a kosárlabdát. Kétszeres bajnok. Csapat közönségről van szó, úgyhogy hogy tudják, mitől döglik a légy. Jó a táblázó büntető.
19 pontnál Handlein, 22-je van Hinnantnak, 20 Pulykónak, 14 Fodornak, és 10 ugye Davisnak. Azt gondolom, hogy Handlein Rolandot Korpás Gábor kollégánk megkérdezheti erről a mérkőzésről és az olajesélyekről. Nagy nyugalommal teheti majd meg mindezt. Akkor lépett elő, amikor nagy volt a baj. Itt mondok, ezt még rá kell dobnia, hogy ne járjon le a támadóidő. Nem dobja már rá, inkább csak átadja a labdát. A Kaposvárnak egy nagyon sportszerű cselekedet volt Nyitma részéről. 90-80 arányban fogja legyőzni ellenfelét a Kaposvár. Ez volt a legsimább mérkőzés a három közül, de ez sem volt annyira egyszerű, mint ahogy ezt az eredmény mutatja. Meg kellett dolgoznia az elődöntőbe jutásért a Kaposvárnak, és hát ők játszanak majd a tavalyi ezüstérmes, idén abszolút favoritnak tekinthető Szolnokkal a bajnoki elődöntőben, amely ugye majd szerdán kezdődik. Itt most nálunk jön még egy rövid kis szünet, aztán utána jövünk vissza további értékeléssel és elemzéssel. Mindenkit arra bíztatok, hogy maradjanak velünk. Sem, és ez azt jelenti, hogy 3-0-val el is búcsúzunk a Kecskeméttel a negyeddöntők alkalmával. Ez a mai mérkőzés, hogyha a hármat veszük alapul, igazából a legnagyobb különbséggel ért véget. Mi történt ma? Ez volt talán a legsimább. Így van, először is gratulálni szeretnék a Kaposvárnak. Ahogy mondtad, a három mérkőzésből valóban ez volt a legsimább. Igazából az első két meccsen apróságok döntöttek, egy labdás meccs volt mind a kettő. Ez a harmadik meccs, hát igazából nem tudom megmondani, hogy mi volt a különbség. Szerintem azokban a szituációkban, ami fontos, amikor nekünk gólt kellett volna dobni, akkor nem dobtunk, a Kaposvár pedig ugyanezekben a helyzetekben betalált. Ennyi. A szezonnal mennyire vagy elégedett? Nyilván most fújták le a mérkőzést, ilyenkor azért még nehéz előre meg áttekinteni, de nyertetek egy kupa bronzérmet. Tavaly ugye a B csoportból jöttetek föl bajnokként, ott voltatok most a legjobb nyolcban. Elégedett vagy azért van hiányérzet? Nyilván van hiányérzet. Összességében igaz fejjel átgondolva majd később, sőt most is én úgy érzem, hogy ezt pozitívan lehet értékelni ezt a szezont, hiszen ugye tavaly még B csoportban játszottunk, ahogy mondtad is, kupában bronzérmet nyertünk. És igazából itt is, hogyha kicsit rutinosabbak vagyunk talán, vagy azok a pár labda, ami nekik bemen, nekünk nem, az máshogy alakul, akkor lehet, hogy esetleg mi jutottunk volna tovább, de mondom még egyszer, teljesen megérdemelten jutott tovább a Kaposvár. Krisztián, köszönöm szépen, hogy rendelkezésünkre álltál. Kristóf Artur, még egy pillanatra visszaadom a szót, aztán próbálunk még interjú alanyt vadászni. Köszönjük szépen a szót. A Kecskemét szezonja abszolút pozitívumként értékelhető? Szerintem feltétlenül nagyon komoly erőfeszítéseket tettek annak érdekében, hogy egy komoly bázis legyen ott az akadémián belül. Tehát építgetik az alját is annak a piramisnak. Nagyon jó kirakat csapatot hozott össze Stojan Ivkovics, és úgy tűnik, hogy jó úton haladnak. Nagyon nagy kérdés, hogy kit tudnak az értékeiből megtartani, illetve hogy az a fajta tehetségtoborzás az majd hogy működik itt országosan. Hát illetve, hogy ezek a fiatalok a későbbiekben mennyivel nagyobb szerepet tudnak vállalni a nagy közösből, mert az a tény, hogy jók a képességek, azok nem mindig láthatóak a pályán, én azt érzem. Igen, én nagyon remélem, hogy ez a fejlődés, amit a Pongó testvérek és Mészáros Máté az utóbbi két évben mutatott, az töretlen marad. Megint van egy nyár, hogy dolgozzanak a saját játékukon, és jövőre tényleg a magyar kosárba és hát a kecskeméti csapat érdeke, hogy ők nagyobb szeletet kapjanak a tortából. Itt közben a statisztikákat láthatjuk, és megérkezik biciklis nadrágban Handlein Roland, úgyhogy nem is gyarapítjuk tovább a szót a statisztikákkal, majd egy picit később még foglalkozunk. Következzen az általunk a mérkőzés legjobbjának választott Handlein. A kommentátorunk és a szakkommentátorunk a mérkőzés legjobbjának választott, ehhez gratulálok, a 3-0-ás továbbjutáshoz is gratulálok. Milyen volt ez a mai találkozó Wittmann Krisztiánnak? Azt említettem, hogy talán ez volt a legsimább a három közül. Igen, talán a legsimább volt, mert az előző kettő ugye két pont lett mindegyik. Nagyon jó játszottunk, itt a második félben kellett is igazából.
Örülök neki, hogy 3-0-ra túlléptünk ezen a párharcon. Szerencsénk is volt, meg kell, hogy mondjuk ott az előző mérkőzésen. De gratulálok a csapatnak, és szeretném felajánlani a győzelmet Monok Tibornak születésnapja alkalmából. Mi is boldog születésnapot kívánom Monok Tibornak. Min múlt ez a párharc? Ugye azt szokták mondani, hogy ezért érdemes a hazai pálya előnyért hajtani az alapszakasz, illetve a középszakasz során. Hiszen hogyha a csapat rendre jobban dob hazai pályán, és 50% fölött, mint ahogy ti tettétek ebben a párharcban, akkor azt hiszem, hogy nincs miért megkérdőjelezni a hazai pálya előnyét. Igen, nagyon fontos a hazai pálya előnye egyértelműen. Most sajnos nem tudom, ki lesz a másik oldal, de gondolom, hogy Szolnok a továbbjutó. Ők lesznek hazai pályán. Megpróbálunk mindent tőlünk telhető megtenni ellenük, úgyhogy várjuk a folytatást. Szolnok már tovább jutott, és a csapat életében ugye mindig az előrelépés a cél. Ti tavaly negyedikek voltatok a bajnokságban, viszont a Szolnok egy jó nagy falat ahhoz, hogy a döntőbe bejussatok. Igen, elég nagy falat, nem fogjuk feltenni a kezünket és úgy játszani ellenük. Meg fogunk tenni mindent, még egyszer mondom, a sikerért. Köszönöm szépen, Roli, engedlek ünnepelni Kristóf Artúr fiatot. Köszönjük. Közben megnéztem gyorsan, hogy mi a helyzet a Sopron és az Alba-Fehérvár mérkőzésén. 6 perc van hátra abból a partiból, 68-56 a házigazdáknak. Úgyhogy úgy néz ki, hogy az idegenbeli hosszabbítás utáni amúgy nagyon fájónak tűnő vereség nem viselte meg a savári legényeket. És közben itt van ugye az éppen aktuális eredménysor. Ugye a Paks majd szerdán játszik a Pécsen. Ott azért a papírforma alapján szerintem meg lesz a 3-0 a Paksnak? Igen, azt gondolom, hogy bármennyire is kalapot kell emelnünk Csirke Ferenc szakmai munkája és a srácainak a elhivatottsága és a teljesítménye előtt, azért az asét nagyon komolyan összerakta Dunics Branislav, és be fogják húzni a harmadik győzelmet, ami elődöntőt ígér. A Szolnok ugye tovább jutott, majd a Kaposvárral játszik a legjobb négy között, míg ugye a Sopron jelen pillanatban úgy áll, hogy 2-1-re fog majd vezetni a saját negyed döntő párharcában. Nálunk legközelebb majd pénteken láthatnak férfi kosárlabdát, ugye egyrésztről a magyar bajnokságból, valószínűleg, hogy a Fehérvár Sopron mérkőzés negyedik összecsapását, míg ugye kezdődik pénteken a Final Four-ja a férfi kosárlabda Euroligának. 18 órától CSKA Moszkva Maccabi összecsapás, aztán jön a spanyol derbi, az álom párosítás, a Barcelona és a Real Madrid elődöntője, míg ugye vasárnap majd 8 órától láthatják a férfi kosárlabda Euroliga fináléját. Tartsanak velünk akkor is, nem maradt más hátra, mint hogy Puskás Artúrnak megköszönjem szakértő segítségét, önöknek pedig egész tábunk nevében megtisztelő figyelmüket. Tartsanak velünk legközelebb is, a viszontlátásra, viszonthallásra.